Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, ez itt a Mobil Arena YouTube csatornája, és előttem heverészik mai tesztalanyunk, ami nem más, mint a Red Magic Astra 2 gamer táblagép, és ez egy egész különleges termék, mert nem nagyon van ellenfele, másrészt pedig nem előzmény nélküli, mert hát ugye volt egy első generációs Red Magic Astra, és mi már azt is nagyon szerettük. Kijött a második generáció, nyilván sok szempontból fejlődött, de ez azzal is járt, hogy az árazása is egy kicsit vastagabb lett, ami nem feltétlenül azért van, mert a Red Magicnél nagyon kapzsik, hanem főleg azért van, mert a memória árak emelkedése az ezen a terméken is lecsapódott. Konkrétumokat mondok, két verzióban létezik a termék, 12 GB-mal és 256 GB belső tárhellyel, ez kerül 700 euróba, és van a 16 GB per 512 GB belső tárhely, ez pedig 800 euróba kerül. Hozzánk az utóbbi érkezett, amit ezúton is hálásan köszönünk a Red Magicnek, és hát ez valamennyivel azért combosabb, mint amennyibe tavaly került a sima Red Magic Astra. Na de, hát ugye amit a fontos, hogy ez első ránézésre is egy nagyon jó méretű tablet. Tehát, hogy egy olyan méret, amire kevés konkurens van a piacon, még akkor is, hogy nem csak a gamer tableteket nézzük, de hát önmagában a gamer tabletből is kevés van, tehát ez egyrészt kompakt, másrészt pedig erős, és ennek vannak bizonyos jelei már a készülékház külsején, mert hogyha körbeforgatjuk, akkor majdnem, hogy minden oldalán lehet látni valami érdekességet. Hát ugye nyilván a hátlap a legérdekesebb, itt ugyanis egy folyadékhűtéses megoldást látunk, ami hát szépen mutatja is, hogy a folyadék áramlik a hűtőrendszerbe. Egy piezoelektromos kerámia pumpa küldi körbe a folyadékot, és ez ugye intézi a hűtést. Ez azt is jelenti, hogy a ventilátort azt kivették belőle, és most okvetlenül és kizárólag erre a folyadékos megoldásra bízzák a tablet házának a hűtését. Ha megnézed szemből, akkor azt fogod látni, hogy ez egy elég jó méretű tablet, egyrészt ugye látjátok, meg tudom fogni simán egy kézzel, másrészt pedig hát bár ugye mostanában az a trend, hogy minél vékonyabbak legyenek a kávák, egy táblagépnél, pláne hogyha játszani akarsz rajta, hát azért nem baj, hogyha van valamennyi káva, amit meg tudsz úgy fogni, hogy nem lóg bele az ujjad a kijelzőbe, és itt minden irányból egy ilyen fél centis kávával rendelkezik ez a masina. És ha pedig oldalt nézed meg, akkor is van egy-két érdekesség, ugye a Red Magic eszközökre jellemző piros gomb az megvan az oldalán, ezzel tudod indítani a GameSpace-t, ami ugye a játékközpont a gépen. Ami még érdekes rajta, hogy vannak bizonyos hiányosságok is, egyrészt ugye nincs rajta jack csatlakozó, ami ugye a gamer cuccokon azért még mindig eléggé elő szokott fordulni, másrészt pedig ez egy Wi-Fi only tablet, vagyis sem eSIM-et nem tudsz ráprogramozni, sem pedig SIM-kártya fiók nincs rajta, ami azt jelenti, hogy az adatkapcsolat az főleg Wi-Fi-n fog zajlani. Ugyanakkor viszont a bekapcsoló gomb egyben új lenyomatolvasó is, relatív pontosan működik, de hogyha kicsit nedves a kezed, akkor már bizonytalanná válhat, de van 2D-s arcazonosítás, hogy fel tud oldani úgyis a tabletet. Van sztereó hangszóró, és meglehetősen jól szól, illetve ami még érdekes, hogy a rövidebbik, meg a hosszanti oldalon is van egy Type-C port, és amit tudni kell róla, hogy a rövidebbik oldali az ott szombosabb, mert az 3.2-es USB, illetve azon keresztül ugye 80 wattos töltés is fel tud venni a tablet. Ezt ugye csak a saját töltőfejével tudja, de egy normál PD töltőfejjel a 75 wattot azt simán felkapja. Az alsó Type-C port az 25 wattot tud felvenni, és az csak 2.0-ás. Az egésznek azért van értelme, mert amikor te periféreket kötsz rá, akkor ugye a másik porton még mindig tudsz neki adni töltést, ráadásul ez a töltés lehet átfolyó töltés is, ami hát ugye azt jelenti, hogy nem az akkumulátor tölti ilyenkor a töltőfejed, hanem csak annyi áramot vételez belőle a táblagép, ami ahhoz kell, hogy az éppen aktuálisan futó alkalmazást kihajtsa, és még hogyha nagyon hardware-igényes játékkal játszol, akkor sem megy 20 watt fölé ez az áramigény, tehát a 25 wattos porton keresztül bőven elég áramot tudsz neki adni. Nem is beszélve arról, hogy ha mondjuk egy USB-s headsetet akarsz használni, és közben akarod tölteni, akkor ezzel a két megoldással, tehát a két Type-C porttal ez a dolog megoldható. A Red Magic Astra 2 kijelzője 9,6 incses, ez egy kifejezetten jó méret, és a felbontásra sincsen panasz, mert az 2400x1504 pixel, ez egy LTPS OLED kijelző, a BOE gyártja egyébként, és van egy-két érdekessége. Az egyik ilyen érdekessége, hogy a maximális képfrissítés a 185 Hz is lehet, ami hát masszív túlzás.
Ha te automatikus módba állítod a tabletet, akkor alapvetően 120 Hz-en dolgozik, és csak akkor emeli ennél följebb, hogyha olyan szoftvert, olyan programot futtatsz, mondjuk a CodeMobile-t, ami ennél többet tud, az például 165 Hz-en fut, és 165 FPS-sel is tud futni természetesen, de ki lehet kényszeríteni belőle a 185 Hz-et, akkor az rendszer szinten 185 Hz lesz, nem fogod észrevenni a különbséget a 120-hoz képest, de benne van az opció. A másik érdekesség az a mintavételezés. Alapvetően egy 300 Hz-es mintavételezéssel dolgozik, de amikor játszol, akkor az 2000 Hz-es frekvenciával dolgozik, vagyis nagyon-nagyon responsívnak számít. És szintén nagyon jó hír, hogy a PWM elsötétítés is 5000 Hz fölötti értéket vesz fel, ami azt jelenti, hogy ez még akkor sem fogja senkinek sem zavarni az agyát, mármint aki így fejfájási szempontból erre érzékeny, hogyha ugye alacsonyra kell venni a kijelzőnek a fénysűrűségét. Na most, ha már fénysűrűség, akkor azt is mondjuk el, hogy nem egy szuperfényes kijelzőről van szó, de azért a célnak bőven megfelel, beltéren abszolút elég, de kültéren is tudsz vele rendesen játszani, kivéve, hogyha egy nagyon sötét szobába kell ugrabugrálnod, akkor lehet, hogy már be kell árnyékolni a kezeddel, de egyébként azt mondjuk, hogy ez egy nagyon jól sikerült kijelző. Na, viszont hát ami szintén érdekes egy gamer tabletnél, az, hogy milyen benne a hardware, és ebből a szempontból hát nincs túl sok gond, ez a Snapdragon 8 Gen 5 Elite, ami hát pillanatnyilag a majdnem leggyorsabb Qualcomm chipset, ugye nincs túlhúzva az órajel, mint a leading verziónál, de azért alapvetően ez bőven elég bármire. UFS 4.1-es tárhely van, akár a 256 GB-osat, akár az 512 GB-osat választod, és éppen ezért ez egy nagyon gyors, nagyon pörgős, nagyon responsív, nagyon erős hardware, és ez hát kell is akkor, amikor te úgy Isten igazából megterheled. Ugye az van, hogy a szintetikus sebességprogramoknál ugye van egy ilyen üzemmód benne, ami kifejezetten a játékos üzemmódra van optimalizálva, hogy jobban tudja a grafikai megjelenítéseket megoldani, és ezért aztán, hogyha ezt bekapcsolod, akkor a CPU-t kicsit visszaveszi, a GPU-t viszont feltolja, ha pedig normál módban használod, akkor a CPU lesz erősebb, és a GPU van egy kicsit visszaskálázva, de mind a két esetben bőven elég magas pontszámokat ér el a szintetikus sebességteszteken, viszont melegszik is, és azért melegszik, mert a Red Magic hagyja, hogy melegedjen, ezért aztán a GPU stabilitása a Wildlife Extreme-ben 70% körül volt, ami egy ilyen hardware-től kifejezetten jó eredmény, de ez azzal is jár, hogy ha nagyon megterheled, akkor ilyen 50 fokot is mértünk hőkamerával a hátlapon, ami már azért kellemetlen. Ugyanakkor ezt főleg ilyen tényleg erre a célra kihegyezett sebességtesztekkel hoztuk össze, még ha erőforrás igényes játékkal játszol is, akkor sem lesz ennyire terhelve a rendszer, de természetesen hajlamos a melegedésre. Amikor terhelve van a rendszer, az főleg akkor van, hogyha azt mondod, hogy jó pofa ez a 9 inch, de én szeretnék nagyobb kijelzőn játszani, mert erre van lehetőséged, ugye DisplayPortos megoldás van az oldalsó USB portban, vagy csatlakozóban, és rá tudod dugni monitorra, illetve perifériákat is adhatsz hozzá. Mi egy Anker átalakítót használtunk, amiben belement a HDMI, meg az egér és a billentyűzet, és úgy mutatjuk, hogy mit tudott nyújtani ez a cucc. Na most ilyenkor az van, hogy a monitoron, illetve a kijelzőn, tehát külső kijelzőn látott kép, hogyha a Game Center-t használod, ez egy teljesen függetlenül működik attól, mint ami egyébként a tableten rajta marad, mert a tableten meg rajta marad a komplett interfész, és ott bármi más is csinálhatsz, tehát nézhetsz videókat, vagy csetelhetsz közben, vagy akármi, szóval, hogy nem tükrözi át a kijelző tartalmát, illetve át is tükrözheti, de van az az opció, hogyha a Game Space-t elindítod, akkor az csak a külső megjelenítőn jelenik meg, és a normál tablet kijelződ meg marad egy tablet, illetve, hogyha akarod, akkor touchpad is lehet, és akkor ugye azzal tudod az egérkurzort mozgatni a nagy kijelzőn. Valamint, hát ugye volt egy ilyen előzetes hír, hogy mindenféle ilyen PC-s játékok emulálására képes lesz a cucc, de ez a gyári szoftver, ez alapvetően kínai modellekben van benne, ami Európában jön, azokon nincsen. De meg lehet ezt oldani külső szoftverrel, mi a Game Hub-ot használtuk. A Game Hub az ugye tipikusan az, hogy PC-t tud emulálni, illetve Steam fiókodat is be tudod húzni alá, és akkor azon levő játékokkal is tudsz játszani. Az nem mindig stabil, tehát ott van, hogy kifagy, de hogyha a PC-s játékokat fölmásolod simán egy megfelelő folderbe a tabletre, akkor a Game Hub azokat simán le tudja futtatni, és még a külső kijelzőre is ki tudja tenni. Mi most itt egy GTA 4-et mutatunk éppen nektek, ami hát simán fut 60 FPS-sel, néha 58, de ezt szerintem belefér.
és teljesen fluidan működik, és abszolút irányítható. Ráadásul, hogyha zavarnak azok a virtuális gombok, amiket szintén kitükröz a nagy kijelzőre, azokat is le lehet kapcsolni, tehát azt mondanám, hogy ez egy konzol szintű kis apróság, hogyha megfelelő szoftvereket felrakod, akkor tök jó kis játékos cucc lesz belőle. Na, és akkor kicsit a szoftverről is beszéljünk. Ugye az van, hogy Android 16-tal jön ki, rajta van a Red Magicnek a saját kezelőfelülete, ami pár apró extrát nyilvánvalóan biztosít, főleg a beállításokban találod ezeket meg, valamint ugye benne van az a GameSpace ugye a játékokra kihegyezve, illetve ami még lényeges, hogy ugye azt mondja a Red Magic, hogy 5 évig fognak szupportálni hozzá szoftvert, de ebben nincs tisztázva, hogy ez Android főverziót is 5-öt jelente, vagy csak a biztonsági csomagokat küldik le, szóval ez majd kiderül, de hát eddig nem az volt, hogy a Red Magic cuccok olyan nagyon gyorsan és gyakran frissültek volna, valószínűleg az Astra 2 sem lesz a kivétel. Ami még van, hogy van egy-két ilyen AI funkció, illetve hogyha akarod, akkor kirakhatod Morát, aki a Red Magicnek az AI asszisztense. Hát ez egy nagyon ázsiai dolog, hogy egy ilyen alig ruhába levő manga fejű kislányot bájolog a kijelzőn, és különböző cukiságokat mond neked. Mora egyébként nem csak arra jó, hogy itt interakcióba léphetsz vele a főképernyőn, hanem a GameSpace-en belül is például alkalmas arra, hogy helyettek cseteljen a játékos társakkal, hogyha szeretnéd, de azért alapvetően ez egy kicsit így az európai ízlésvilágnak még mindig elég furcsa. Van egy csomó bloatware, ami teljesen értelmetlen, jó a szokásos Instagram booking, meg TikTok, azt mondjuk még el tudom fogadni, de fölraknak rá ilyen nagyon béna demo játékokat is, amelyek körülbelül a passzián szintjén vannak, ami egyszerűen megalázó egy ilyen tabletnek. Nem tudjuk, hogy erre miért volt szükség, de mindegy, le lehet nyilván őket törölni, de alapvetően egyébként egy könnyen használható kezelőfelület, semmi gond nincs vele, az Android, illetve a Google csomag az teljes egészében rajta van, tehát minden olyan funkció, amire egyébként használsz egy tabletet, akkor, amikor nem játszol vele, akkor az természetesen ezen a táblagépen is elérhető, és hát a nyers erőnek sosem leszel hiány. Talán nem meglepő, hogyha mondom, hogy miután ez egy gamer tablet, ezért a kamerás felhozatal hát relatív csirke, ami azt jelenti, hogy a hátlapra tettek egy 13 megapixeles autofókuszos modult, az előlapon pedig van egy 9 megapixeles selfie kamera, egyik sem váltja meg a világot. Még digitális nagyításod is van, tehát a 2-szeres meg az 5-szörös érték ott van a kezelőfelületen is tudod használni, de az tisztán digitális nagyítás, tehát kroppol egyet, és utána megpróbálja feljavítani a képet alapvetően kevesebb sikerrel, mint többel. Szóval, hogy ez ilyen futottak még kamera, hogyha nagyon muszáj el tudsz nőni vele egy-két snittet, de azért nem lesz benne semmi extra. Videózásnál sem brillírozik, hiába tudja a 4K 30-ot is adott esetben, nincs rá igazán megfelelő hardvered szenzor oldalról, nincs benne OIS, szóval, hogy videózásra is meglehetősen hervasztó eredményeket fog hozni, akár nappal, akár este próbálod, tehát ez egy ilyen szükségkamera elől is, meg hátul is. Nyilván az előlapi kamera arra jó, hogy ilyen online meetingeket le tudsz bonyolítani, meg hogyha a játékokban akarod, hogy látszódjék a fejed, vagy streamelsz, és akarod, hogy látszódjék a fejed, akkor arra azért alapvetően elég a képminőség, hogyha van valamennyi fény, de sokkal többre azért ne számítsunk tőle. Elvileg ugye a Widevine L1 benne van, tehát hogy a nagy felbontású streaminget meg tudja jeleníteni, elvileg HDR kompatibilis is, Netflixen ez nem jött össze, YouTube-on viszont igen, szóval, hogy itt még lehetne csiszolni a szoftveren, de összességében tartalomfogyasztásra viszont kifejezetten alkalmas. Miután azért fontos, hogy legyen gyors internet kapcsolat, akkor, hogyha kompetitív játékokat játszol online, ezért aztán Wi-Fi 7 van, mint leggyorsabb Wi-Fi opció a tabletben. Audio cuccokkal pedig Bluetooth 6.0-át használ, ami szintén korrektnek mondható, tehát ilyen szempontból nincsen vele különösebb probléma. De nem fogsz benne találni sem NFC-t, sem pedig GPS modult. Valószínűleg a gyártónál úgy gondolták, hogy ezekre egy ilyen gamer tabletnél alapvetően kevés esetben van szükség, és akkor inkább ezt kispórolták belőle. Az akkumulátor mérete az előző képest alig változott 10 mAh-val több, ami azt jelenti, hogy ez most 8300 mAh-ás. A 75 wattos töltéssel 1 óra alatt megvan a teljes töltés, ami nagyon korrekt értéknek mondható. Ilyenkor egyébként, amikor töltöd, akkor bekapcsol a folyadékhűtés, és egyébként is a folyadékhűtésről azt kell tudjátok, hogy ez minden olyan esetben bekapcsol, amikor játszol. Tudod manuálisan is kapcsolgatni, valamint ugye vannak ilyen hátsó RGB fények, amiket szintén tudsz manuálisan kapcsolgatni. Ha pedig töltöd, akkor szintén a folyadékhűtés bekapcsol, hogy ugye még hatékonyabb legyen a töltés ezzel a 75 wattos sebességgel. Szóval ebből a szempontból nincsen vele probléma. Nyilván az van, hogy üzemidőt megítélni egy gamer tabletnél, hát az egy nehéz kérdés, mert hogyha játszol rajta, akkor merül, mint a balta.
de hát ez nem azért van, mert a tablet gyenge lenne, vagy az aksi kicsi, hanem azért, mert az igazán komoly játékok sokat fogyasztanak. Éppen ezért ugye van ez az átfolyó töltéses megoldás, hogy ne terhel túl az akkumulátort, de egyébként pedig azt lehet mondani, hogy egy átlagos tablet üzemidejét tudja hozni a Red Magic Astra 2 is. Na és akkor nagyjából eljutottunk az összegzésig. Az van, hogy ez egy tök jó cucc. Tehát jó a mérete, frankó a kialakítása, nem áll ki a hátlapon a kamera, nem pilleg az asztalon, jó méretű a káva, van egy egyedi design, ezzel a látványos folyadékhűtéssel tényleg olyan, amit más táblagép nem kínál, baromi erős, jól van optimalizálva, tényleg azt lehet mondani, hogy jól is rakták össze, tehát külsőre is, hardveresen is, kijelző szempontjából is, ez egy kifejezetten királygép. A mérleg másik oldalán ott van, hogy hát drágább, mint az elődmodell, egyáltalán nem mondható most már annyira olcsónak. Ugyanakkor viszont szoftveresen hát lenne még hova fejlődni, egyrészt a szoftveres support tekintetében, másrészt pedig a lokalizáció tekintetében. Ugye nyilván azon, hogyha te angol nyelven használod, akkor olyan nagy problémád nem lesz, de hogyha más nyelvre állítod, mondjuk a magyarra, ami hát nálunk itt általában szokásos, akkor lesznek benne fordítási bizonytalanságok, meg lesznek olyan menüpontok, amiket nem fordítanak le, azok maradnak angolul, tehát ilyen szempontból nyilván azon, hogy a kis szériás darabszám, meg az apróbb nyelvek támogatása miatt nem feltétlenül éri meg a Red Magicnek, hogy ebbe több energiát fektessen bele. A kamerák végül is elmennek arra a célra, amire tervezték, a hangszórók nem kiemelkedőek, de azért rendben vannak, az üzemidő nagyjából hozza az átlagot, jó pofa, hogy van rajta 2 Type-C port, és egyébként az egész tablet, ez egy átgondolt masina, nagyon sok lehetőséget rejt magában, tényleg dögerős, és nagyon kézkomfortos, nagyon jó elvinni magaddal, bárhol elő lehet kapni egy játékra, vagy akármilyen másik feladatra. Ez egy kifejezetten jól sikerült ilyen dolog, de nem egy mindenes tablet, tehát miután nincsen benne mobil adatkapcsolat, ezért egy csomó felhasználó kapásból kiesik, másrészt pedig, aki viszont kifejezetten olyan masinát keres, ami gamer erejű, és még rá is lehet kötni külső eszközöket, annak lehet, hogy ez egy kifejezetten jó választás. Úgyhogy mi nagyon megszerettük ezt a gépet, tehát tipikus ilyen hurcolászós tablet, ha van wifi, akkor minden van, ha nincs, akkor meg kb. Semmi, de mondjuk vannak olyan játékok, offline is lehet velük játszani, és akkor nincs semmi gond. De összességében az van, hogy ezt szerintünk, amire kitalálták, arra nagyon jól megvalósították, a abszolút potens szereplője a gamer tabletes piacnak, mert annak nincs is másik szereplője, de hogyha a gamerséget levonjuk a képletből, akkor is az van, hogy van egy kompakt, de erős táblagép, bizonyos korlátozásokkal, de cserében nagyon sok extra tudással, kicsit a szoftverrel lehetne csiszolni, kicsit a szoftveres supportot lehetne erősíteni, de egyébként azt mondom, hogy meg voltunk vele kifejezetten elégedve. Van egy link, amit beteszek ide a leírásba, ahol meg lehet ezt rendelni, ha érdekel bárkit is, és egyébként pedig körülbelül ennyit mondtam volna erről a táblagépről. Szóval, hogyha úgy érzed, hogy ez nem volt egy haszontalan videó, és nézni még hasonlókat, de még nem vagy feliratkozva egy érthetetlen oknál fogva, akkor itt a körülöttem felbukkanó gombok közül, hogyha a megfelelőt megnyomod, akkor ez elmúlik ez a probléma. Ha meg már feliratkozva nézted ezt is, akkor nagyon hálásan köszönöm a belém vetett bizalmat és a kitüntető figyelmet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy másik videóban. Sziasztok!